Nagy láb, bazd meg! Meg tudod magyarázni, miért van tele szarva a WC? Nyugi van már! A tévében a Pokémon megy. Kurvára nem érdekel a Pokémon! A WC tiszta szar! Nekem meg már rajzol a vége! Jó van, Nyugi! Megyek, de takarítom neked. Mi a francért kell egy kis szarért ennyire felkapni a... baszki! Jeromos! Hallod, Jeromos? Nézd itt a szarom! Vidd már innen, te boromarcú! De nézd! Olyan aranyos! Inkább elmegyek moziba.